Sziasztok, Timi vagyok, és most egy olyan videót fogok nektek elkészíteni, amiben a telefonomat mutatom be, hogy mik vannak rajta, alkalmazások, játékok, stb. Na, akkor térjünk is a lényegre. A téma, ez egy graffiti téma, hát ezt a témát beírjátok a playjáróházba, hogy graffiti témát, és akkor ott ki is adja, és le lehet tölteni nyugodtan, de még hozzá le kell tölteni ezt a házikós izét, azt is szerintem azt ki fogja adni, és akkor úgy le tudjátok tölteni. Na, az első dolog, itt vannak, hogy graffiti dolgok. Én nagyon oda vagyok a graffitikért, és ezért van itt egy pár. Ha akarjátok, hogy külön csináljak róla a videót, akkor írjátok meg kommentben. És itt van a kamera, rajta van a kamera minden telefonon szerintem rajta van a Retrista nagyon jó, és nekem sok-sok segített, effektus is van benne, meg minden. Hát most változás lesz rá fehér, de szerintem sárgában jó volt, mert ezelőtt sárgában volt. Na mindegy. A harmadik az Izák. Hát az egy ilyen effektus szerkesztőkép. Hát nagyon, nem nagyon jó, de én nagyon szeretem. Végül is nekem nagyon jó. Nem nagyon szoktam szerkeszteni, szóval igen. És a negyedik Instagram, hát szerintem majdnem mindenkinek van. Ennyi. És akkor itt van a Facebook és a zene, hát nekem van egy pár zeneszerkesztő, a Denzer és a zene, hogyha akarjátok, hogy erről csináljuk is külön videót, akkor azt is írjátok meg kommentbe. A telefontöltés, hát ez ilyen, hogy rámegyek, és akkor így beadja, de szerintem körtében sokkal jobb. És a másik, a Messenger, szerintem azt is mindenki ismeri. És akkor térjünk is a fontos dolgokra. Nem. Péráruház az első, utána a Garilla. Ha akarjátok, hogy ebből is mutassak be képeket, élményeket, hogy hol készül, egyéb, akkor azt is írjátok meg kommentbe. És YouTube zene, itt is igen zene van. Skype, Twitter, Mobigen, hát ez olyan, mint a Mobigen, mint a PR-ház, csak egy kicsit jobb. Vagyis amikor PR-házban meg kell tenni dolgokat, ott ingyenesen le tudod telepíteni. Szóval szerintem nagyon jó. És akkor itt van 2 ilyen vírusírtóm van nekem. Szerintem ezek is nagyon jók, én szeretem őket. Van itt Google és a Bizen azzal veszem a videót, és időzítő. Na, szerintem ez így ennyi. És akkor itt vannak a játékok. Az első játék egy ilyen satkós játék, mondjuk ültök kocsiba, vagy utaztok, vagy valami. Társaddal nagyon jól el tudsz játszani, de egyedül is tudsz persze játszani. És a második, igen, az is a hackerben én még mindig el vagyok vele. Úgy menősködök néha vele, hogy nézzétek nekem milyen van, meg ilyesmi. Néha azért nagy képű vagyok fel, nem mindegy. De mondjuk szerintem semmi értelme, de azért fel vagyok vele. Hogyha kérdeztek, hogy mi a hack, akkor előző videómban le tudjátok tölteni, és egyéb. Oké, és a második egy ilyen pigmenes éttermelési játék, amiben kiszolgálás van, lehet venni dolgokat is, minden. Szerintem nagyon jó PC-n is lehet vele játszani, nem kell letölteni, csak úgy simán játszani vele. Ezt is tudom mindenkinek ajánlani. A negyedik egy P-játékos, szerintem az is minden okostelefonon rajta van. És az ötödik a Minecraft, és ahogy mondtam, ez az... Hát ezt nem megvettem, hanem ezt letöltöttem, igen, ez az eredeti 1.8-as. Én nagyon szeretem, néha játszok vele, mert multiplayerezek is a barátnőmmel. És nagyon játszik. És akkor itt van egy ilyen bomba, hát hogyha erre rámegyek, akkor mindjárt kiad egy boomot, ami rajta van óra, zene, wifi, stb. És ez a szívecske meg egy ilyen felszabadító hely.
és én ezt is szoktam használni. Ez alapból rajta van egy telefonomon elvileg, igen. Hát ennyi, a többi meg a maga telefonon rajta van szerintem. Igen. Én ezeket mindenkinek ajánlani tudom. Ha valami kérdésetek van, azt is írjátok meg kommentbe, hogy csinálok róla külön videót, vagy egyéb. Remélem, hogy ezért tudtam valami segíteni, hogy milyen jó alkalmazások, meg egyéb. Csak kérdezitek, hogy a Mobigen hol lehet letölteni, hogy ingyen le tudjak tölteni az alkalmazásokat, akkor azt is írjátok le kommentbe, mert szerintem nagyon jó. És akkor ennyit is szerettem volna, hogy tetszett a videó, nyomj egy lájkot, diszlájkot is nyugodtan írhatsz, és írd le a véleményedet, hogy milyen alkalmazást töltsek le, vagy jobb legyen a témám, vagy ilyesmit, te is leírhatod, hogy milyen témát használsz, alkalmazásokat nyugodtan. De ennyit is szerettem volna. Sziasztok!